Visít mehet? Szeretettel köszöntöm vendégeimet a DDD Művelődési Központ és Városi Könyvtár idei első világjáró rendezvényén. A boldog új évet, igen, a téli zimangóból a trópusi éghajlat felé vesszük az irányt, az úti cél Madagaszkár, az idegenvezetőnk Németh Mihály, akinek átadom a szót és a mikrofont. Köszönöm szépen! Maximális tisztelettel köszöntök mindenkit, leülök a nemben, jó, mert sokkal kívülesen, de azért nem beszéltem is. Szeretnék mindenki felhívni a figyelmét, hogy erről kivételesen erről az előadásról most felvétel fog készülni. Ott a telefonom elől működik, és majd úgy tervezem, úgy is lesz, hogy YouTube-ban felrakom a felvételt, kb. Másfél órás lesz az előadás nagyjából, és megosztom mindenkivel, aki esetleg gondolja. Így, vagy Facebookon, vagy akár el tudtok küldeni, tök mindegy, valahogy megfelelően. Nos, akkor még egyszer köszöntök mindenkit. Madagaszkár. Ez az utazás egyébként, ez 2023, tehát 2,5 éve, október és novemberben zajlott. 21 napos időtartam volt, 3 hetes volt a kirándulási időtartama. A török légitársaság járatával Isztambul játszásán juttam el. Hát elég hosszú, tehát Isztambul 2,5 óra, onnan meg egy olyan 7-8 óra még Antananarivo, vagy mindjárt erről is, az ország fővárosa. Egy kis előjáró van az országról. Szigetország, mint látjuk, Kelet-Afrika partjainál, a legközelebbi ország hozzá Mozambik Kelet-Afrikában. A területe 500 valamennyi, tehát olyan kb. 6-7-szer Magyarországtól, és ami érdekessége, hogy a világ negyedik legnagyobb szigete. Grönland az élen, második Pápua, és azt hiszem Borneo a harmadik, és így negyedik Madagaszkár. Egészen különleges elhelyezkedésű, kultúrájú, etnikumú, minden szempontból nagyon különleges. Egy leget foglalva utazásaim helyén. Ha más nem, annyi van, hogy körülbelül 75-76 országban jártam eddig, de torony magasan kimegeslóan a legszegényebb és legelmaradottabb országok Madagaszkár eddig, ahol jártam. Tehát nagyon-nagyon, már szinte őskori viszonyok vannak, vidéken főleg körül, tehát tényleg igen maradott. Hát próbálom még, bocsánat, hogy hátra fordítok, de muszáj ezt kimutogatnom ezzel a mutogatóval. Ugye itt Antananarivo, a főváros, itt éltem, szálltam a repülővel, és innen 2-3 napos tartó után elindultam, így dél felé. Itt nem látszik a pici város neve, egy Ránonhira nevű kisváros, és az Iszáló Nemzeti Parkot látogattam meg először. Aztán jöttem le megint ide Toljara városba. Itt is eltöltöttem néhány napot, és itt is nemzeti parkoztam. Eredetileg benne volt egy búvárkodás is, de aztán majd azt látni fogjuk, miért maradt el a búvárkodás. És innen egy ilyen nagyon körülményes úton jutottam el észak felé, Morondava városba, így itt. Hát ez egy külön történet. És aztán pedig nagyjából, tehát nem teljesen, innen pedig vissza Antananarivóban is haza. Volt egy olyan tervem szintén, hogy az ország északi részére felutazom. Itt nem csak egyetlen szigetből áll Madagaszkár egyébként, hanem sok apró sziget veszi körbe. Itt van egy Szent, nem tudom mi a neve ennek, és itt felül északon pedig Nossi D nevű szigetcsoport, de ide sajnos nem jutottam el az ország egészen különleges és elmaradott viszonyai miatt. De ez majd egy külön. Most csináltam egy olyan verziót, életemben először, de fogok belőle rendszer csinálni, hogy a települések neveit kiírtam egy ilyen sajátságos képalkotó technikával, majd látni fogjuk, és így tudjuk, hogy hol is járunk. És a legelső állomás az nyilván az ország fővárosa Antananarivo. Hosszú nevű és eléggé kimondhatatlan a település neve. Érdekesség az országban, hogy szinte minden városnak minimum 2 neve is van. Ugye sok, pár 200 évig francia gyarmati múlttal rendelkezett, és így a 2 hivatalos nyelv is van, egyik a malagaszi, az ország hivatalos neve egyébként Malagaszi köztársaság, és a másik pedig a francia is, amit elég széles körülön használnak, csak én nem annyira, de mindegy, tudom, még boldog voltam. Akkor hazajöttem, megkérdezték, hogy milyen nyelven kommunikálták. Franciául. Tudsz franciául? Nem. De azért azt a nagyon kell, sőt tudok kérni valami 100 nyelven is, tehát az nagyon
Tehát egy kicsit ilyen hollywoodi mintára, mint látjuk el a kiírás, ez a Antananarivo. Van egy másik neve, Tananarive, amit a franciák terjesztettek el, de sokan használják, de hogy ne kelljen ezt a nyakkörül, nekem megy egyébként az Antananarivo, nincs nehézségem vele, de röviden Tanának hívják a fővárost, Tana, így, 4 betűvel, és a külföldieknek is megengedik, hogy használják. Ők sem akarnak kitörni a nyelvüket. Hát, amellett, hogy nagyon szegény város, kb. 1,5 millió lakosú, tehát Budapestről valamivel kisebb. A infrastruktúrája, stb. Sok minden elhanyagolt, tehát sokszor áramszünetek vannak, vízszünetek vannak, de az épületek kicsit lelakottak, lepusztultak, utcák is eléggé szemetesek, de meglepően ilyen jó benyomást nyert, egy fotogén, nem mondhatni rá, hogy csúnya város egyáltalán, mert fotózni bőven lehet, egészen látványos utcák és épületek vannak. Itt az egyik ilyen dimbes dombos, tehát nem is tudom hány, a Róma 7 dombra épült, akkor Tana 17 dombra épült legalább, és ilyen kérbegúrva utcák, az egész város egy komplett piac, mindenhol piac, mindent eladnak, mindenhol kapható. Egy ilyen város lát ki. Nem sokat voltam egyébként, kiemelkedő látnivaló az, nem egy Róma, nem egy Párizs, vagy egy London, hogy Barcelona, hogy nagyon nagy látnivalók legyenek, de viszonylag kellemes, és ami meglepő, biztonságos város. Tehát éjszaka is lehet mászkálni. Egy videó, hogy mégis milyen egy hangulat az országban. Mindenki jönnek, mindenfele. Egyébként ez az egyik központi tér, sokan, ez a vasútállomás volt régen, ez a főpályaudvar, de az ország vasútvonalát már nagyon régóta nem nagyon használják. Tehát bezárták egyszerűen, nem tudom, mi a finanszírozási vagy más dolgok miatt. A logisztika működik, ilyen fejjel való vonzás az afrikai módon. Érdekes az országban egyébként etnikai, maguknak a malagaszi embereknek az eredete, hogy ők honnan is származnak igazából. Nagyon kicsi részük származik, ezt megpróbálunk bejátszani. Elég sok arcot fogunk majd látni egyébként. Valamilyen zene mindig szól, valahol. Van egy slágerük, amit ha nem hallottam 6 milliósra egyszeresen, főleg a buszokon használják, vagy fordítva kicsikekben. Ha megnézzük, ha lefelé nézünk a lábakra, akkor észrevehetjük, hogy nagyon kevesen vannak cipők. Majdnem mindenki kapucban jár. Na most, akkor elkezdtem az utazást 90-es évek elején, 93-94 körül, akkor hallottam egy ilyen mondást, hogyha Dél-Ázsiában, tehát Indiában, Pakisztánban, Bangladesben járunk, onnan lehet tudni, hogy ki beszél angolul, hogy akin cipő van. Nagyon fokozottan érvényes Madagaszkárra egyébként ez. Tehát a cipő egyfajta státuszszimbólum, hogy tanultabb, műveltebb, iskolázottabb, ennél fogva jobban is életszínvonal magasabb, és általában legtöbb azt nézem mindig, hogy a véletlenül, ami nem kell túlbaigazítással kérjek, mert szerencsére itt a városokban működik az internet, működik a kommunikáció, minden, tehát itt így van. Vidéken viszont ismeretlen fogalmaz, hogy internet vagy mint térerő sincs egyáltalán. Hát ugye szóltam, ugye a város, vagy az ország francia gyarmati múlttal rendelkezik, és így igazi automatúzállameket lehet ez például egy Citroën Kacsa nevű régi autó, amik még annak ilyen 70-es, 80-as években a Louis de Funès filmekben, az ilyen Fantomas, meg a Csendőr filmekben volt ez népszerű ez az autótípus, nagyon sok van belőle egyébként. Hát nagyjából olyan Kuba jellegűen, ugye nincs pénzük, szerintem nem is nagyon láttam 10 éve fiatalabb autót. Legtöbbet Mozambikból, vagy hát, itt is jobboldali a közlekedés hozzá hasonlóan. Ugye Dél-Afrikából nem tudom mennyit hoznak be, mert baloldali a közlekedés, de más afrikai országból importálják az autókat. Szinte mind használt, minden használt. Ilyen, hogy autószalon például az itt nincs, plázák sincsenek, semmi, ami nálunk megszokott a jóban. Itt egy kis életkép, itt két öreg bácsi itt gyűjtögeti a... Ebben egyébként általában benzintárolnak a palasztóban. Az utcákon úgy árulják, hogy nekem csak két kell, nincs több pénzem, vagy valami, és akkor így. Egy következő kép, ez egy kicsit ilyen, egy ilyen
mókás egy nyilvános vécét vettem igénybe. Látogattam a vendéglátó helyiségeket is, aztán hát az ottani WC körülménye az nem annyira mi ízlésünknek megfelelő, és egy kicsit mókás fotó következik ez, a nyilvános WC-k árai. Ez a ariari, ez a helyi pénz. Könnyű vele számolni, mert 10 éri forint van, tehát a pipi, az a könnyű, az több 10 forintba kerül, a kaka az 20 forintba kerül, a zuhanyzó, ami egyébként olyan rekesz volt, hogy nem is akartam nőzni, az pedig 50 forintba kerül. Ezen jót rögtön mindesetre. Pipi, kaka. Tudnak magyarul? Nem tudom. De franciául sem így van. Igen. A finnugorgóság. Szintén egy ilyen piaci életkép. Mindent elkapitáltuk. És egy magyar vonatkozásról már ez a finnugorgózik. Mindenki hallott már erről a felvidéki születésű kalandos életútú kalandorról, Benyovszky Móriczról. Ez egy Magyarországról kicsempészett, gondolom a magyar nincs követség, de valami ottani. Van egy ilyen madagaszkári magyar barátság egyébként, a magyarországi, akitől a vízumot kértem egyébként, ő az elnöke, egy nagyon kedves kis idős, ilyen 60-70 körül úriember, Richard, nem tudom kimondani a nevét, és valószínűleg az ő közreműködése is kellett ahhoz, hogy ez a tábla ide kikerüljön. Most a dolog pikantériája, mielőtt kimentem, igen, okosítottak, hogy hatalmas kultusza van ám Benyovszky Móricznak Madagaszkáron. Akkor bementem a történeti múzeumba, nagyon kedves idős hölgy volt az a kurátor, az, aki ott múzeumi dolgozó, és a madagaszkári királyok ki voltak téve. Megdolgoztam neki, hogy ki vagyok, honnan jöttem, és hogy nem látom ezt a magyar szemüvesű úriembert, Benyovszky Móriczot. Akkor hát hallott már róla, de miért keresnél? Hát ugye ő Madagaszkár királya volt. Micsoda? Mi volt az? Semmi. Volt itt vagy egy kis pár száz fős törzs, és 5 évig annak volt a törzs főnöke. Semmiféle nyomot nem hagyott Madagaszkár történelmébe igazából, ez csak nálunk ilyen felturbózott, ilyen túlkapás, hogy bármiféle, semmi nem, hogy kultusza, hanem nem is ismeri. Egy átlagember pedig nem, hogy Benyovszky Móriczról nem hallott, hanem meg Magyarországról sem, tehát nem, hogy hol van, hanem a puszta létezését nem tudja Magyarországnak, hogy van létezik ilyen ország is. Erről ennyit, ez ilyen magyaros kicsit ilyen túlkapás. De amúgy jó pofa egyébként, úgy tetszett úgy sem. Egyébként egy másik városban, Antsirabe városban, ahol csak átszálltam a buszok nevezett járműről, ott is van egy Benyovszky utca, de azt már ők nevezték el. Ez a Antsirabe város egyébként az a hely, ahhoz közeli hely, ahol az ő telepe vagy, ahol ő élt Madagaszkáron, és valami úton módon csatlakozott az utcát, hogy Madagaszkári utca nevezik. Kettő van. Egyébként pici utca ez akkor, amit itt ez a 200 méter egész utca. Nem volt neve, gondolom. Itt a sok utcán nincs is neve, csak számozva vannak. Ez szintén egy piac, ahol minden öreg néniket, mindent, ezek fűszerek, meg bab, meg bogyó. Ugye említettem, hogy fogom is még sokszor, hogy rendkívül szegény országról van szó, viszont olyan szinten el vannak látva mezőgazdasági, tehát akár növényi, állati, zebu, ez a húposzalvas marha, ami Dél-Kelet-Ázsiában és Kelet-Afrikában él, hogy nincs éhezés. Ez a nagyon pozitívum. Nagyon szegények, de nem éheznek. Tehát nem láttam sehol csontsolán gyerekeket például, vagy arra mint sok más országban. Ezek pedig itt, hát ez béka. Nem kóstoltam meg, lett volna valahol, az ilyen, aki most látta a kambodzsai beszámolómat, az most nem akarom felidézni, mert Madagaszkárról van, nem Kambodzsáról, biztos látta, hogy szeretek megkóstolni bizonyos különleges állatokból készülő kaját, de csak akkor, amikor biztonságos helyen tartózkodok. Ez azt jelenti, hogy mellékenyiség a közvetlen közelben legyen azonnal, mert a piacon nem, mert itt probléma történik, akkor baj lesz mindenkinek. Inkább kihagytam ezt a békát. És akkor ne csak az ételről, hanem italról is legyen szó. Ez a leghülyébb nevű sör, amit valahol láttam, meg ahol megkóstoltam, a 3 ló nevű sör. 3 lófej van, és 3 lónak hívja. 3 horses beer.
a neve, és ahhoz képest, hogy francia gyarmat volt, köztudottan a franciák, hogy borívók, ahhoz képest meg egy afrikai országban meglepően nagyon jó sör volt egyébként. Nagyon sokat is fogyasztottam belőle, mert szeretem. És innen tovább indulunk, Toliara városba tengerpartra délre, és hogy szemléletesen ez a sajátos képalkotási módszer, Toliara város. Ez a Google fordítóba beírtam, és csináltam egy képernyőfotót, és közben belinkeltem ide a képek közé, hogy tudjuk, hogy hiába mondom, hogy Toliara, úgyis el fogja felejteni mindenki, de így kicsit megvan van. Most akkor nézzünk bele Madagaszkári vidékben, hogy is néz ki egy falu, egy országútnak nevezett, hát ilyen csapás, vagy valami. Ez egy falu. Ez az épület, ez a kis vályokonyhó, ez nem valamiféle disznóval, vagy valami állati, ebben emberek élnek. Itt vezetékes víz, áram, meg ilyesmi, abszolút semmi nincs. Semmi. Hát az, hogy internet az meg, itt meglőttek, itt teljesen a vidéken meg voltam lőve, mert közben ugye mindenki várta a Facebook posztokat, mert sokan írogattak, hogy mi van velem, agyon lőttek, elraboltak, vagy kiírtak bármi. Nem, csak egyszerűen itt ez is ismeretlen fogalom, itt az internet, meg mindenféle infrastruktúra, utak állapotáról is inkább is majd fogunk látni néhány képet, hogy is néz ki egy út. Hát, hogy emberi arcokat is lássunk, mikor megáll egy ilyen menetrend szerint, hogy valamilyen közlekedő busz, amin utasok vannak, akkor a helyi, általában a fiatal gyerekek, vagy mindenféle megrohanják utasokat, és akkor mindenféle sűrű dolgokat ilyen. Ez valami, hát ha jól látom, csirke, nem tudom, nem kóstoltam meg, mert az említett dolgok miatt, mivel mellékhelyiség nem áll rendelkezésre, ezért inkább kihagytam. Nem, azt mondom, csirke, sokat sütnek csirkét. De ez már nem csirke, ez ilyen, most nem tudom, hogy sáska, vagy minden van ebben, inkább ilyen lóbogár jellegű jószág. Hát most aki látta Kambodzsában, szép megkóstoltam ezeket a dolgokat, mert biztonságos helyen tudtam, és még ízlet is ráadásul. De itt nem, kihagytam. Pedig lehet, hogy jó volt egyébként, nem tudom. Ismét egy ilyen emberi arc. Igen, ezt mindig el szoktam mondani, hogy tényleg volt már olyan előadásom, amikor kicsit így ért valami kritika, úgymond jogosan, hogy embereket, azt az izlandi volt egyébként, hogy embereket nem igazán fotóztam, azért, mert semmi különös nincs rajtuk. De itt van, itt bőven lesz emberanyag, mert rendkívül különleges. Ez a kislányom egyébként látszik, fiatal egyébként, 10 éves, szerintem nagyon max 20, hogy festik az arcokat. Lesz még több ilyen festett arcú. Az arcfestés ez nem holmi vallási vagy törzsi odaadás, ez egyszerűen ami nálunk a tetkó, vagy a piercing, vagy bármilyen testékszer. Ők ezt használják. És általában a gyerekek vagy fiatalok használják, idős embert már ritkán lehet venni kifestett arccal, nem divat. Én is itt vagyok lassan 55 éves, és akkor nincs tetoválásom, de most tetováljam magam. Persze. Sajnálom a pénzt egyébként. Egy számos egy ilyen tetoválást, hogy nem is tudom menni. Hát repülő járnak közöttől. Akkor nézzük, megérkeztem Toliara városban, ami tengerparton van. Egy kis életkép, hogy milyen is itt egy nagyobb vaskalás, ilyen 100 éves körülbelül. Hát, itt nem sok hang van, mert nyugalom van. Most látjuk, hogy ott a tengerben, itt a gyökörfog, ez a bizonyos zembó, ez az állat. Ennek a húsát, tejét, mindenféle aztán befogják idegvonónak is, minden porcikáját felhasználják, ez egy univerzális állat náluk, a zebú. Egyébként az egyik oka annak, hogy itt véletlenül nem búvárkodtam, hanem most ez az a oka. Egyik oka. Ott nincs út. Meg lemossák a lábát legalább. Igen. Egyébként nagyon szép a Napramente a tengerparton, egyetlen pozitívum. A Napramente mindenhol szép, de nevezném a Napramente. A Napramente az a végén lesz majd érdekes, amikor egyik legkülönlegesebb Napramente itt ért Madagaszkáron egyébként. Szintén egy ilyen kicsit vicces. Ez egy mellékhelyiség. Nem rajtam a mögött egyébként. De érdekes ez a... Nem tudom, mit csodálkozik.
Szintén itt Toljára egy kisebb, de nem mégsem kicsi város, egy ilyen életkép egy helyi buszpályaudvarról, a helyi forgalomról. Zajlik az élet. Egyébként ez egy vendéglátóipari egység volt, ahol felmentem, egy ilyen úgy hívják, hogy roof terrace pár, egyenletet. És innen jól rá lehet látni a városra, vagy rá lehet, és így meg tudom nézni a helyiek életét közelebbről, hogy mégis, hogy mit. Ezek a mikrobuszok egyébként a tömegközlekedés fő eszközei. Ilyen sima, rendes autóbusz nagyon kevés van. Ezekkel visznek utasokat, és akkor indulnak el, amikor megkelik. Most ebből nekem volt problémám, mert szerettem volna továbbvárni, mert az élettanulásban semmi nincs, de egyszerűen nem tudtam. Addig a busz nem indult el, amíg az Istennek, amíg, és azon álltam össze-vissza, hogy azért, mert elvitt az eső a utat, meg minden, ott száraz évszak volt, tehát tudom, azért mentem pont október-november, mert száraz évszak van, még a vége felé, és tehát poros, tiszta por volt minden út, semmi nem volt felázva, de valamit hazudik el a hideg külföldinek egyébként. Érdekes a külföldiek elnevelése. Ugye mi is használunk pejoratív kifejezéseket a szélesbőrűekre, meg ők is ránk, tehát amit eddig 3 ilyen verziót hallottam egyetemben, a legáltalánosabb latin-amerikai verzió, az a gringo, amit főleg Mexikóban, Latin-Amerikában használnak a fehér emberre. Volt egy másik még, Kenyában a zongo nevet használták a fehérekre, itt pedig a vaza, ami egyébként valószínű rokonnyelva, vagy a rokonságot mutat a hangzása a zongóval, vazának nevezik a fehér embert. Nem is annyira sértő egyébként, de vagy nem tudom ők, hogy gondolják, rám is használták, de nem valami gúnyos hangember, hanem ők így hívnak és kész. Hát most nem, az emberek nem voltak egyébként sehol velem ellenségesek. Nem mondom, hogy kirívóan barátságosak, de nem is ellen. Tehát olyan kicsit olyan nem hülyék, nem akartak nagyon különösen átverni. Olyan közömbös, olyan köztes állapot, hogy is mondjam. Itt is egy ilyen utcaforgalom. Ez egy autó, ez egy valószínűleg mikrobusz. Itt is egy ilyen utcakép. Ez a sárga, az a terma, a zöld felirat, egyébként ez a helyi telefontársaság, ez a telefon Madagaszkárnak a rövidítése, ami semmit nem ér. Van egy francia Orange, egyébként világcég, az, ami használható valamire. Az utcák mindig tele vannak. Ez nappal is, éjszaka is állandóan mind jön, megy, ide-oda mászkálnak, látszik, nem csinálnak semmit. Tényleg egyébként ilyen utcán valahol ilyen dolgozó embereket nem nagyon láttam, kivéve vannak ilyen házi utcán autószervizek, ilyen magánszervizek, ilyen ott van régi autókat, a bükkölnek állandóan, mert másképp elromlanak, és az utcán egyszerűen gyakig olajosan mindenki, sokan szerelnek autót. Nincs ilyen műhelyen, meg ilyen szalon, bármilyen helyük sem, utcán csinálnak mindent. Nagyjából nem jártam Kubában még, de nagyjából tudom elképzelni ezt, és ott is mindent így maszek alapon, így kókányolnak lényegében, vagy valami. És én Toljára város közelében elmentem egy kisebb nemzeti parkba, a nevére nem emlékszem, még nem az iszálló, hanem egy másik, és Madagaszkár ikonikus növényeit, a baobab fákat megnéztem. Érdekes olyan gókás, mert úgy néz ki, mint egy sörös üveg. Engem legalább, nem tudom miért, engem arra emlékeztet, hogy kinek kiragadt meg.
Most ezekről a hatalmas fákról, itt még nem is annyira hatalmasak, azt kell tudni, hogy több ezer éves, a szárazföldi élőlények közül a legidősebb élőlények a világon. Csak a tengeri korallok, amelyek idősebbek, azok 10 000 évnél is idősebbek lehetnek, ezek nem ritka a 6000 éves faj is. Ha belegondolunk, tehát az emberi civilizációval egyidősek. A piramisokat, meg az egyiptomi, vagy meg a mezopotámiai kultúrákkal egyidős fák. Ha kivágják is képes visszanőni, egyes ilyen tudományos, hát ez most vagy igaz, vagy nem, hát annyira szívósak, hogy talán még egy atomrobbanást is kibírnának. Ez vagy igaz, vagy nem, de többen is mondták. Itt szigorúan kísérővel lehet mindenhol menni. Egy fiatal ember felajánlott itt a vezetést, kicsi pénzért, nem tudom mennyi, ari pénzért, és ő mondta nekem, és ezeknek a fáknak a termése nagyjából olyan, mint nálunk egy mangó, tehát ilyen kicsi ovális alkatú, és mint egy jó nagy libatojás körülbelül úgy néz ki a termése, és ott volt lelukarigálva, száraz volt, és ott abban voltak a babszerű magjai. Egy ilyen termésben van majd 10 mag. Kérdeztem a srácot, hogy vértek ebből a magból? Ott van, vigyette, szedjél össze. Ott is akkor megtöntem. Ez hiba volt, de később, ha hazafelé jövet a repülőtéren szembesültem vele, hatalmas plakát, 10 nyelven ráírva, hogy szigorúan tilos kivinni mindenféle növényjelölt Madagaszkáron. Oda ment a kuka mellé, aztán így, mint hogyha azt is így van, fészkelődnék, az ebbenből pakoltam kifele a magokat, mert hát nem lett volna szerencsés tényleg egy ilyen megdőlni, mert több ezer euró is meg tudnak büntetni egyébként. És sok országban sportot ütnek ebből, hogy a külföldieket így meg is büntetnek. Egyiptomban például nagyon népszerű, hogy a tengeri kagylókra, meg ezekre a minden, hogy ottani ásványanyagokra rámennek, és nagyon súlyos bírságot szednek ki a turistákból. Ugye erre érdemes figyelni, csak én ugye a srác ezt nem tudta, hogy tilos kivenni. Pedig azért, mit tudom én, hogyha elültetnék a kertbe, akkor 10 000 év múlva, vagy 6 000 év múlva lenne egy hatalmas balmafa, Karcag Körös hány alatt. Sok van belőlük egyébként. Ezek amúgy ilyen, nem túl magasak, ezek ilyen 8-10, sokkal magasabbak is vannak ettől egyébként. Fontos megemlíteni, hogy ezeknek a baobabfáknak összesen a világon 9 faja van, 9 fajból állnak. Ebből 6 faj él Madagaszkáron, 2 él Kelet-Afrikában, Kenya, Tanzánia, talán Mozambik, Uganda térségében 2 faj, és 1 faj él Ausztrália északi részén még. Nem egy sűrű faj, hát itt is egy mókás, ilyen baobabfa van, ilyen emberi arcot ábrázoló, ilyen kis kitüremkedés, vagy ilyen bücsök, olyasmi. Egy másik állat, ez egy ilyen 20-30 centis kis gyík. Na és innen visszafelé kellett mennek innen Antananarivo felé, egy kis település, hogy Ralohira nevű kis település, aminek a közelében, ez csak egy szállás volt, még egy apró falu, egy csodaszép nemzeti park, az Iszálló nemzeti park van itt a falu közelében. Szigorúan védett, csak kísérővel lehet bejönni, és csak gyalogok. Ez egy egész napos, ahogy leszálltam itt Ralohira városban, azonnal megrohantak ilyen tényleg angolul beszélő, ilyen kis kitűzővel látott ilyen idegenvezetők, hogy visznek körbe, meg kellett velük egyezni, nem is tudom menni, nem kevés pénz volt, azt tudom, de meg kellett velük egyezni jó alapok után, hogy körbe tudjam járni a nemzeti parkot, csodaszép, sziklaformációk, nagyon későbbi utazásaink során Ausztráliára emlékeztet egyébként a táj szempontjából, és egy ilyen különleges képezőket szoktam így itt próbáltam ki a fényképezőgépen, hogy itt tőleg a megős jól sikerült. Vöröses sziklák, meg nagyon. Itt dzsungel, vízesésről kezdve minden volt, meg az állatvilágról majd mindjárt azt mondom. Na itt is egyéb, a 6-ból egyik baobabfa. Ez kicsi egyébként, ez ilyen, mint egy nagyobb virágcserébe, ez egy térdig érő kis gömb, mint egy labda, akkor egy focilabda körül a maga a törese. Hát ez is hiába kicsi, de a srác volt, Emmanuelnek hívták egyébként a kísérőmet, hogy ez mindössze 500 éves a fa. Ez nem öreg. Ez a faj, ez nem is él, ez 1000 évig él, ez 500 évig megválassza.
Itt is egy és egy igazán szép hozzá se lehet nyúlni a világához, sem meg se lehet szagolni, hogy milyen illata van, annyira vigyáznak rá. És semmi, egy fűszálhoz nem érhetem hozzá szinte jóformán. Volt, hogy úgy kellett lépjek, hogy erre hogy szigorúan a keskeny ösvényen, hogy rá ne lépek egy fűszállhoz. Annyira őrzik egyébként, és ezt nagyon becsülni belül, hogy nagyon vigyáznak a természeti körülön. Egy szemetet sem láttam semmit sehol eldobálva. A városokban viszont van bőven. Ez a kis szintén érdekes jóforma. Várna és ő egész kemény mászást igényel sokszor, tehát megerőltető, úgymond. Itt egy vízesés. Azt hiszem, hogy a következő kép az videó lesz, így van, igen. Az. Hívott a srác, hogy lehet fülödni a vízesésben. Én csak így kézzel belenyúltam, már 2 éve voltam, mondom, fülödjél akkor elmondani. Ezt kihagyom, jó? Ott itt, meleg, tudottan, közel 30 fok. És szintén egy baobab van, mert ezekből nem lehet betelni a látványokban, ezek annyira. Na most annyit kell tudni, hogy nagyon-nagyon egyedi, úgy hívják, hogy endemikus, sok endemikus élőlény él Madagaszkáron, ami azt jelenti, hogy egyedül a világon csak itt élnek ilyen állatok. Tehát a legismertebbek a lemúr, ezek a makifélék, de ugyanaz a baobabfákra is igaz. És van egy olyan állat, ami, és az emberre szinte ez sem veszélyes, egyetlen egy állat van, ami emberre veszélyes lehet. Ez pedig ez a skorpió, ami a egészségben a kövek alatt megél. Hát ez egy ilyen 6-7 cm méretű skorpió volt. Ugye? Nem nehéz kitalálni, hogy ki a kedvenc filmfigurám, főszerepben Harrison Ford. És van egy jelenet, az a 5. részben, amikor a fiát megcsípi egy skorpió. A gyereknek kell ilyen, hogy megcsípett egy skorpió, ekkora, kicsi vagy nagy? Nagy, örülj neki, mert az nem, akkor nem dőlesz meg. Tehát ez a nagy skorpió, ez nem halálos mérgű, fájdalmat okoz, de nem mérgű. A kicsi, ami 2 centis, az nincs Madagaszkáron, tehát de az megcsípi, mert ez sem, mert kurva anyját az élenleg az ilyen dögnek, hát nem nyúltam hozzá, mert a kicsit közelebb a fényképezőgépben, és akkor így elkezdett felcsattolni. És akkor előkerült, tehát amikért jöttem igazából a fő cél, ez a rendkívül aranyos lemúr fajta, ez a gyűrűsfarkú maki egyébként, nálunk is van a állatkertekben, Nyíregyházán, meg aztán Pesten is, ez így elég népszerű, rettentő mókások, nagyon vigyáznak rájuk, tehát szigorú több éves börtönbüntetés, hogy valaki bántanulja őket. Mindenhol, igen, már fára, emberektől nem félnek, nyilván nem senki nem bántja őket, jól lehet velük szelfizni, ezt is fel. De úgy különösebben nem. Tilos lenne őket ezetni elvileg, de sokszor mégis van, aki próbálja, hogy selfie, vagy bármi, közel tudja fotózni, magához csalogatja őket. Van belőlük, az tény. Itt is egy ilyen kis. Egyébként nagyon sok fajuk él egyébként Madagaszkáron, ez a gyűrűsfarkú. Nem sokan jegyeztem meg a nevét, van még, amit majd látni fogom a későbbiekben. Van egy olyan, hogy szifata és indri fajtájú még. Egyébként a főemlősök családjába tartozik, tehát tudni kell, hogy ezek nem majmok. A malagaszi ember kikérik maguknak, hogy a monkeys, tehát ugye a majomnak hívják a lemurokat, vagy a maki, vagy pedig a lemur elnevezés, ami vonatkozik rájuk. De mégis egy családba tartoznak a majomfélékkel is igazából, meg más egyéb ilyen maki, sok alfajuk van, meg variáció. Hát egy selfie következik. Ki a nagyobb majom? Kérdés. Melyik vagy te? De hasonlít. Igen, az egyébben gyűrűs.
nagyon aranyosak, jó pofák egyébként tényleg. És hogy mennyire tisztelik őket, hogy mennyire kultusok meg nagyon büszkék erre a természeti adottságra, viszonyaikra. Ez itt a következő kép, a helyi Tesco. Itt hívják a bevásárlókat fontos. Most innen Toljára városból tovább vettem az irányt, nem is pontosabban Ramon irányból, visszamentem Toljárába, és innen készültem északra Morondava város felé. Csak ott megragadtam. Hát így néz ki egy tömegközlekedés egy ilyen buszon. Kicsit kilógok azért a fordulót. És a helyiek tényleg ilyen megbámultak azért, mert nem sűrű van ilyen, hogy valaki csak így egy fehér ember bejön az ő buszaikra, nem jellemző. Amikor megérkeztem még Antalyaníróban, a szálláson feldobott egy lehetőséget, hogy egy ilyen mikrobuszos túrán vegyek részt. Nem is volt olyan, nem tudom, euróban mondta, hogy nem is volt veszélyes. Egy 15 napos vagy 20 napos túra. Na most a dolog az, hogy én nem akartam ott összezárva lenni hermetikusan 10 vagy 8-10, főleg francia turistával, akikről hát nem mindig van a legjobb véleményem egyébként, nem szó sincs Trianon meg ilyenekről, hanem hát sok közülük most például, hogy hazajöttem Kambodzsából, elég sok franciával találkoztam, és nem volt a legjobb véleményem róluk, megmondom őszintén. Ez az igazi Madagaszkár szerintem. Most annak nincs értelme, hogy én oda zárjam magam 8-10 nyugat-európai vagy amerikai turistával, és akkor még az, hanem sokszor úgy mennek, hogy éjszaka mennek ezek a mikrobuszok, lefoncsolt üveggel, hogy ne lássa a külföldi ezt a szegénységet, meg ezeket a viszonyokat. Tehát én azért jöttem, hogy lássam ezeket. Hát úgy viszonyokról, hogy a buszból néhány fotó, hát ez nem az a Forma 1-es autópálya, és ez általános. Újítanak néha utakat fel, de jellemzően ez a országutak viszonyok, de még ettől is fogunk látni rosszabbat, mert átéltem dolgokat. Hát nem az jobb betől szerintem. Ez mint egy java is volt. Ismét egy ilyen fiatal lány, akinek az arca ki van. Ez az arcfesték egy ilyen anyagból, meg állítólag van benne még ilyen madárüllék is ebbe a festékbe, szóval én inkább... De lesz még majd. Olyasmi, igen, guánó, igen. Szintén egy ilyen. És itt szintén felszálltam egy buszra, itt útra keltem Toljára városból, mert találtam mégis itt ragadtam egyszerűen 2-3 napig majdnem, mert nem tudtam mit kezdeni magammal tényleg, mert a busz egyszerűen nem indult el, mert nem volt utas rajta, csak összejött azért néhány ember, és itt jött délről Toljára észak felé mentem volna, láttam én, hogy a térképen létezik ott út. Tehát igen, nem csak a busz nem ment addig, hanem egy nagyobb folyó, vagy inkább vízmosás volt ez. Képen. És elég ment a busz, innestől kezdve, szerintem építettek pont valami hidat, vagy egy erőmű, nem tudom mit építettek oda, de valami ott fel volt egy pár teherautó, ilyen dömper teherautó, amit ott földmunkákat végeztek. A lényeg az, hogy gyakorlatilag ezen a folyón át kellett menni valahogy, híd nincs. És ilyen fiatal, főleg fiatal fiúk, ilyen lélekvesztő, ilyen csónak nevezett vízijárművön szállítják át nem csak az embereket, hanem a létező minden, motorbiciklitől kezdve a szekrény, mindent átvisznek, mindent meglogisztik. Így néz ki egy ilyen átkelés a folyón, egy ilyen lélekvesztővel, egy katamarán, 2 hajós oldal. A víz egyébként nem mély, mert már mindjárt látni fogjuk, hogy... De persze a végén át akartak verni, mert akartak húzni 50 euróval, na egy nullával kevesebb ez az 50, mondom. Így néz ki egy ilyen folyóvaló átkelés. Ettől sokkal durvább, meg keményebb folyóvaló átkelések vannak. Logisztikában nagyon királyok, az biztos. Tehát mindent el tudnak vinni bármivel. Szintén, na innen, ahogy átértem a folyón,
egy személyautóval, ugye kifizettem a buszjegyárát, és nem tudom, hogy bódolják le, vagy hogy osztozzák meg a pénzt, de egyszerűen csak jött a sofőr, hogy itt van, ez lesz tovább, majd mondta a falu, Manja a falu neve, hová mentünk, és hogy tudok onnan Morondavában jutni. Majd lesz másik autó, másik busz, és akkor majd azzal megyek. Most én vártam már, eltelt sok idő, ott vártam ebben a faluban délutántól 4-5-6 órát, nem tudom mennyit. Már kezdtem olyan, szó szerint volt egy ilyen kis büféféle, a tartalmát már majdnem félig kiittam, mert szorgos voltam a melegtől. Egy igazi borfészek volt ez a Manja nevű falu egyébként, tényleg egy pár százal lakadtak. Ott vártam a buszra, és akkor megjelent egy jármű. Egy Toyota pick-up elvileg. A lámpái látjuk, ki vannak rohadva. Ezek az első, ezek ilyen Teburól beszerzett ilyen műanyag, ilyen lámpapótlók. A dolog érdekessége, hogy ezen az autón, itt a pick-up része, körülbelül 30, és belül a utasérben kb. 10 voltunk. Hát körülbelül 40 ember egy autóban. És ez még hagyján, hanem ez egy éjszakai 12 órás álmokfutás. A dzsungelen keresztül, vagy ahogy mondják, nálunk tökön passzuljon keresztül szó szerint, ezzel a pick-uppal. És én még ültetek az első ülésre a sofőr mellé, a valós ülésre, hogy nekem ott a helyen nincs. Kiválasztott. Jó? Nagyon jó. Igen ám, de egy idős nőt, egy ilyen 120 kilós idős nőt mellé ültettek az ajtó mellé. Akkor elkezdett menni a sofőr, és ugye ez egy földút volt, ez egy, nem is földút, ez egy traktornyomnak megfelelő ilyen csapás volt végig, és ez kb. 200 kilométeren keresztül. A lényeg az, hogy Orszultban váltó, oda-sebességváltó, plusz 4 kerékmeghajtás, és minden egyes sebváltás alkalmában 3 helyen kaptam könyvékkel. Gyomorszáj, lágyék, nemi szerv. És ezt elváltam. Gyomor, lágyék, gyomor, tök. Tök, gyomor. Lágyék, tök, gyomor. Így. 12 órán keresztül. Annyi, hogy egyszer valami istenhátomötti faluban, hogy ilyen, hogy látunk a jó előtt, az éjszaka kellős közepén a sofőr megállt, és ott mindenki hozott magával ilyen nátszület, pokrósz, minden, le a fűvel össze-vissza, én maradtam az autóba, és kicsit pihentem. Nem tudom, hogy fél óra, 1 óra, másfél, nem tudom, de ez nekem megváltás volt az a kis pihenés. Aztán jött egy hasonló folyó, ami egy ilyen vízmosásféle, nem tudom mi volt, az éjfél után sok, és azon át kellett menni. A kocsiról mindenki, egy rengeteg gyerek, 10 gyerek, biztos volt kisgyerek is, lefele mindenki, át kell gázolni ezen a folyón. Hát neki könnyű dolgok volt, mert csak egy papucsban voltak, rajtam volt cipő persze, egyedül utasként, levettem, és mert közben a kocsit át kell tolni. Én vállaltam volna, hogy segítek a tolásban, de addigra már a helyi férfiak megelőztek, és áttolták az autót, vissza megint. Utána ez a pihenés, ott a dzsungel közepén a pihengetés. Hát ettől a gyomorszáj megütésektől azért nekem, hogy is mondjam, a gyomorműködésem, a bélműködésem kicsit megmozdult. Szerencsére én még ilyen konzervatív ember vagyok, én persze használok én is telefont, meg technikát, de mindig van nálam egy füzet, egy kockás füzet, Tesco-ba 70 forint. Abba szoktam mindig jegyzetelni dolgokat, felírok, hogy mi működik. És ezt a füzetet most elővettem. Nem azért, hogy olvasgassak. Kitéptem bele 3-4 lapot, szépen összeszodoltam, összegyűlöltem. Arrébb vonultam a dzsungelsen, néztem, hogy nincs egy skorpió, vagy nincsen valami ott a környéken, egy telefonnal, és ott megoldottam 1-2 dolgot, mert nagyon muszáj volt. És egyszer, közben néztem a térképen, elindultunk végre, néztem a térképen, hogy is járunk, és láttam, hogy valami kis pici kék csíkot, köves út, végre köves út. Abban nem volt köszönet, csak annyi, hogy megérkeztünk Morondava városba. Ha jól emlékszem, ez Madagaszkár harmadik legnagyobb városa, ilyen 100 000-es lakosú, meglepően kellemes hely egyébként Morondava. Na, még igen, itt még a logisztika, ilyen a zöld dolog, itt a hátizsákon egyébként, ilyen kurnival, meg ott biciklitől kezdve a szekrényig, azon minden volt a pick-upon. Meg 40 ember. Amit el lehet képzelni. Amit nálunk elvisznek 3 busszal, meg 2 teherautóval, ez a pick-up elvitte.
De ott én tehát leszálltam, meg a lábam minden remegett, mikor megérkeztünk a Rondavámon, és a szállásokon láttak, hogy hát minden kínom volt. Mondta a kis fiatal lány, hogy várj egy kicsit, nem várok. Szóval kész, fizetek. Borodaváros egyébként tengerparton van, és egészen kellemes hely. Hát a tengerpart az mondjuk, úgy mondjam, négy kívánni valót hagy maga után, tisztaságban, de az épületek egészen látványosak, ilyen a gyarmati, francia gyarmati múlt minden pozitívumát őrzik. Itt el lehet úgy lenni. Tök olyan. Igen, azt mondom, hogy ez valami szálloda egyébként. Igen, szálloda. Nagyon. Kevésbé piszkos a többitől. Olyan jó kis sétákhoz lehet tenni, meg jó, egész jók a kajálnák, jókat lehet kajálni. Látjuk, hogy a madagaszkári zászló is piros-fehér zöld, ilyen a hasonló színe. Ilyen mindenhol ilyen kivényhet bárkák, de így néz ki a kicsit zajos lesz a tengerpart, egyébként ez videó. Fúj a szél aztán. De most már tudom, hogy kell a kamera elé, vagy a telefon elé egy zsekkendőt, vagy valamit bármivel eltakarni, és akkor nem lesz az a zúgás. Ez mindig is zavart. Ez a... Ilyen kis lagúnák vannak így a tengerben, és torlázgatnak, meg ilyen mindenféle bárkákkal közlekednek. Igen, valami a halászat. Nagyon, egyébként itt tettem ilyen rákféléket, ilyen homár, meg ilyen langusztal, meg ilyeneket, meglepően olcsó áron. Kár, hogy akkor nem csináltam fotót. Igazából az a baj a rákfélékkel, hogy a 80%-a az, hogy kidobni való, csak tehát egy ráknak kb. 20%-a ami eltűnik. Meg jó lehet elrakni. És igen, intenzív az éjszakai, meg az ilyen vendéglátói élet egyébként Morondava városban. Itt az, amit előbb mondtam, az a sláger, az ez a következőképpen, ez a így néz ki egy vendéglő belülről, minden van, észre, ital, minden utóbbi. Ez az a sláger egyébként, amit most volt amit milliószor hallottam, ezt bárhol mentem, a buszoktól kezdve, a vendéglőkben, a szállodában, mindenhol ez a sláger szólt, ezt milliószor hallottam már. Majdnem énekeltem magamban, hogy ezt a badi. Most így néz ki a autóval, a pick-uppal való utazás, nagyjából így néz ki egyébként egy jármű, amikor közlekedik. Majd ebből lesz egy videó is egyébként, hogy is néz ki. Az út, ez a jó minőségű földút, hát az, amit én mentem, az mondom, ez egy traktornyom volt igazából, egy átlag. Az életem egyik emlékezetes ilyen apokaliptikus, ilyen álmok futása a dzsungelen keresztül. Na ilyen, ez a videót én, ez így néz ki ilyen. Tehát Morondava város egyébként, remek kiinduló pontja, viszonylag közel, nincs közel, 100-valahány kilométerre van. Hát nem csak Madagaszkár, világviszonylatban kiemelkedő, látványos, nagyon szép nemzeti park. Ma is ez volt, ezért mentem ide, hogy oda eljussak, és ide Maki, itt a hátára az embernek. Tehát így 10-valahány ember a pick-upban, gondolom a sofőrnél mellett is még 3-4 ember körülbelül így a végén. És akkor így közlekednek így a települések között.
És innen Borondavárból, a szállásomról mentem oda, látni fogjuk a nevét, az egy kicsit kimondhatatlan Fózsa nevű nemzeti parknak. Így néz ki. Ez a világos kék fehér egyébként, ez nagyon jellemző színek szerte Madagszkár, főleg a templomokat festik ilyenekre. Ja, ilyen, nem tudom, látszik-e a kereszt, a fő vallás egyébként a katolikus, a francia a többsége. Ezen kívül léteznek még valamennyi néhány százalék muszlim, illetve hindu vallású a kisebbségben, de a túlnyomó része katolikus egyébként az országnak. Most a nemzeti park neve ez. Szingide Betmahara, ez a neve ennek a nemzeti parknak. Az odavezető út is látványos, és úgy oldottam meg, hogy a szállásom szerveztem, hoztak egy sofőrt, egy angolul is beszélő sofőrt, és úgymond Berlin csapót összefogtuk úgymond hárman, egy francia és egy japán fiatal hölgyel. A fiatalságban is a japán hölgy ilyen kortalan, azt mondtam, hogy valami 20 éves, aztán kiderült, hogy egy évvel idősebb tőlem ez a Yuki nevű hölgy. És így néz ki ez a nemzeti park neve. Cinki, röviden csak Cinkinek hívják. A jelentés egyébként az, hogy ahol nem lehet mezítláb járni. Majd látjuk, hogy miért nem lehet. Lehet, csak nem érdemes. Ez itt a Szent Baobab fa, a közelébe is szigorúan tilos papucsban, vagy csak zokni, vagy mezítláb lehet a közelébe menni. Hát kicsit szúrja az ember lábát a föld, de muszáj közel menni valamennyire. Valószínűleg a legöregebb, kb. 6 vagy idősebb is 6000 évnél ez a Szent Baobab fa. Tehát ilyen látványos, ilyen göcsörtös, ilyen mindenféle gumók nőnek ki belőle. Nem tudom miért szint pont ez. Talán lehet, hogy a legidősebb ez. Lehet, hogy azért. És ugye Borondavából a nemzeti park egy 3 napos kirándulás lényegében. Egy nap az odaút, szállás, egy nap a nemzeti parkban, egy szintén vezetővel kirándulás, és egy nap vissza az országút. Hát ez is egy kalandos, körülményes, mert itt is át kell menni 2 folyón. Valamivel szervezettebb, itt már motoros hajók állnak rendelkezésre. Egyébként ezzel a jeeppel, egy Nissan jeeppel, ezzel mentünk, hogy jól emlékszem. Így néz ki az átkelés a folyókon. Ilyen, hát lélekvesztőnek tűnő bárkákkal. Lámpa, felmegy az autó, több is, akár 8-10 autó is felfér ilyen hajónak nevezett. Igen, össze van fogva 3-4 csónak, és akkor ilyen deszkák, bambuszból készült deszkákat felraknak, és akkor akárhány autó is el tud ülni. A logisztika tudja. Semmilyen, de a rögzítés egyébként annyi, hogy egy nagy kavicsal, vagy egy kővel ki. Ha belesett a folyó, akkor így járt. Nem igazán, nem másik. És arrébb viszik mindig ezt a lámpát, és akkor a következő autó mellé tud állni. Tehát én nem lehetnék biztos felelni belőle. Ismét arrébb a lámpa, és akkor jött következő. Most maga a motor, maga a meghajtás a hajónak így néz ki. Az égszíjak körül, nem ám, hogy oda teszünk valami védő gondolatot, minek. Hozzáért letéti a karját, így járt, az kész amit. És akkor működik. Bármennyire primitív, bármennyire kezdetleges, vagy ilyen számunkra megdöbbentő, de működik a dolog. Látom, hogy folyó csinálni a róla. És 2 ilyen folyó van, a túlodon 2 minden előre. Ugyanúgy lámpa, autók le, emberek. Már vannak egyébként európai vagy fehérből turisták, mert a nemzeti park az nagyon népszerű, ahhoz képest nem volt se volt meg.
logisztikálás. Ott is beüzemelek egy motort. De a kurbéban működik. De van kínai gyárt nagyon valószínű egyébként. De ki tudja, nem tudom, hogy valami 1000 éves francia. De mennek. A végszíj ott is kicsit laza, de hát nem érdekes. Évben indult a motor és megy a hajó. Nem éheznek, igen, nem éheznek, az tény, igen. De még ugyanaz vesztesek sokkal, igen. Minden nélkül nekünk vagy nem? De, igen. Logisztikában nekem nagyon megkezdett, hogy ezt én nem győztem betelni, ebből a fotót is sokat készítettem, de videó közvetítésben. Szemlézet, hogy is működik ez az autószállítás itt. Nem, van köztük helyben, sok helyben is van köztük. Az is van, igen, egy pár, igen. Igen, ott egy, de kevés, jobban inkább helybeliek vannak egyébként. Katona szerintem, vagy rendőr, ki tudja, hát nem lehet tudni, hogy mindenki, a rendőrnek is ilyen teleszínű ruhában, vagy zöld színű ruhában járnak általában. És ezek pedig ilyen valvafákat ábrázoló, ilyen faragvány ajándéktárgyak. Azért nem vettem, de minden nagy volt, ilyen nagy, szépek egyébként, ügyes munka, csak nagy méretű volt ilyen, nem tudtam volna elhozni aztán. És akkor mi visszatérünk éppen a Nemzeti Parkba, a Zingi Nemzeti Park eleje az erdőség el, és ez a ikonikus kis állatka. Nem tudom a nevét ennek a makifélének. Hát az a baj, nem tudtam rá nagyon, de ez nem ugyanaz, ami van egy nagyon népszerű a kobold maki, ez nem az, ami itt a Fülöp-szigeteken és Indonéziában él, aminek ilyen hatalmas nagy szem van, ez nem az. Ennek a nevét elfelejtettem már, hogy ennek a neve. Ja, ilyen vakarózik, de. Egy nagyon aranyos kis lósz. Egyébként egy vaskaminek ilyen egész kis, nem nagy. Szintén egy ilyen közlekedés, nagyjából így néz ki egy teherautó az útviszonyok, tehát itt már egyáltalán nincs kövesúságban. Ez az a kis maki vagyok, ez a kár nem tudtam jobban rázomolni, de is. A szeme az vörös, de mondom, nem azonos a kobold makival, ami a legkisebb a főerősök közül, de ez is valami olyan a kis szem. Na, ez pedig itt az Indri nevű, szintén ilyen lemur maki. Lemur, igen. Egyébként eléggé mókásabb, mert itt hoppá, jaj,
lőttem. De nem, ez még fotó, mert lesz ebből videó is mindjárt, következő lesz a videó, ugyan. De szintén annyi talán a kicsit negatívum, amit, hogy ezek az állatok túlnyomó rész inkább éjszakai állat. Van inkább éjszaka aktív, elég nehéz őket nappal látni, lehetsen végre kapni. Úgy kicsit elmoszolott sajnos, de még a régi telefonomnak nem volt olyan kamerája, amivel jobban tudtam volna csinálni, de ez is elég játékosak egyébként, meg aranyosak, jó pofák vagyok. És akkor magáról a Nemzeti Parkról annyit kell tudni a címkéről, hogy ilyenek ugyan áll a világban is, de a geográfiai, a geológiai képződmény az rendkívül különleges. A világon nagyon kevés ilyen nemzeti park van. Ha jól tudom, 2 van ezen kívül, egyik Kínában, másik pedig Észak-Vietnámban. Ez a bizonyos mondtam, hogy mezítláb nem érdemes járni a jelentése a nevének. Ezek a sziklák, ezek mindenhol porfaénesek. Tehát ezeket a jég meg a különböző elemek széjjel minden csiszolta vagyunk. Amikor megyünk is, akkor fogadottan vigyázni kell, mert a kezet el tudja vágni a sok éles szikla. És itt elég érdekes volt ilyen kaland, valódi ilyen, ahogy mondják, ezt a via ferrata jellegű. A vezetővel ott ránk egy ilyen övet, egy ilyen karabiner, mint amit is van előttem, egy a karabineres csat, és akkor kötél szó szerint ki voltunk kötve ilyen beépített hengerekhez, mert innen lehet esni. Tehát ez egy eléggé bonyolult, és nem túl veszélytelen kirányítás. Valaki észnél kell hogy ember hová lép. És nagyon szép, nagyon látványos. Így néz ki így. Egy hatalmas tőrengeteg, egyébként óriási területű, tehát egy kisebb magyar megye területű az egész nemzeti park területen. Itt már a sziklavegeteknek a belseje, ahova éppen el lehet menni, mert nincsenek éles kövek. És itt egy panoráma fotón így néz ki a park. És szintén a Szigetország egyik ikonikus állata, ami elég sűrű, de inkább csak éjszaka metőszerű a kaméleon. Nagyon sok faj van, én nekem csak 2 sikerült így észrevennem. Most a kutatásaival a japán meg a francia kiscsaládok kimentek éjszakai ilyen kaméleon nézésre, de én olyan hullafáradt voltam ettől az autótól, meg az összes egész napos mindentől, hogy én hagyat vágtam magam, aztán én hozzá ne szólom senki. Így néz ki, így másik. Egyébként egyébként ilyen 20 centis vagy 10 centis, elég kis méretűek, de vannak egész nagyok, vannak a 2-3 centistől kezdve akár a 20-30 centisig is kaméleonok, de mondom, főleg éjszaka látszanak. És tényleg igaz, hogy a fák lombjai között nagyon nehéz őket észrevenni, mert annyira beolvadnak a környezetbe. Szintén itt a szingi. Ritka alkalom, amikor képet csinálok magamról. Itt pedig az utolsóimnek a bal oldali a japán, a jobb oldali a szereplőlány pedig a francia, aki egyébként ilyen brazil származású félig menni. Egész utolsóval egyébként az jut eszembe, hogy képzeljünk el egy kalandfilmet. Most a világon sok olyan film van, aminek ugyanaz a főszereplője, a forgatókönyv írója és a rendezője is, hát van sok ilyen ismert, Mel Gibson például, vagy Woody Allen, nagyon
híres ilyen színész, ilyen alkotó. Most ez a film, ez hasonló volt, ez az utazás hasonló volt egy filmhez, egy kalandfilmhez, aminek én vagyok a főszereplője, a forgatókönyvírója, és a rendezés, ami a kicsutott a kezem közül, köszönhetően az országnak a eléggé, hát kicsit mostoha viszonyainak, de inkább egy filmhez tudna hasonlítani, mint egy ilyen bármilyen egyéb más utazáshoz, mert itt azért voltak problémák rendesen. Például egy most még nemrég, aki biztos követett sok mindenki, hogy nemrég 3 jöttem a Kambodzsából, és egy simán frankó minden napról napra persze pontosan működött. Egy szegény játék országban, hát itt nem. Itt közömben volt a dolgok, hogy egy kis után a dolgok a kezeim belül, de attól még egy jó utazás volt. Itt a következő képben ezek ilyen 1 vagy másfél méter hosszú ilyen babféle. Hát ilyen óriás bab. Hát ebből egy pont Zoli barátomban, amikor összeállítottuk a cuccot, itt előttük a képeket, meg mindent, meg a járványokat. Kérdezte, hogy nem kóstoltam meg ezt a babot? Mondom, nem. Pedig mekkorát lehetett fingani? Hát az biztos, hogy lehetne jövő egyébként. Akkor következzenek a szintén a naplemente, a legszebb naplemente az egyik, amit láttam a egyetemben. Most ezek a baobabfák, ennek a helynek a neve egyébként a baobab sugárút, egy poros földút igazából, de vagy körülbelül 30-40 óriási, tehát ilyen karcagi víztól méretű baobabfák szegélyezik mindenhol, hatalmasak, és itt a sofőr megállt, ez már visszafelé úton van a Cingi Nemzeti Parktól, onnan felé, és megállt egy másfél órára itt naplementét megcsodálni, de tényleg csodálat, tényleg nagyon szép. Ezek egyébként a kedvenc fotóim, amiket itt szoktam, hogy ilyen alkalommal ajándékozni, és kinagítom ilyen nagyobb méretűbe, ilyen 20-40-50 vagy nagyobbban, és akkor kerettel együtt, ezt most kinek adtam így ajándék, vagy azt mondom, hogy ezt a képet. Egyébként ez ott van a számítógépemnek a képernyőben, a telefonomnak is régebben ez volt a borító képe. Nekem úgy büszke vagyok ezekre a képekre. A helyszín sem egy hétköznapi, szóval nem egy Eiffel-torony, meg nem egy Gízai Felze-torony, meg egy Colosseum, az egy igazán különleges tényleg. És ahhoz képest, hogy ez ilyen szép, egy-két turista, akárcsak a Cingi Nemzeti Parkban is egy lenyűgöző hely, szóval távol van mindentől, és elvétve fordul elő turista. Ott egyébként volt egy ilyen, nem akartam azt elhozni, mert nem is arról akartam beszélni, csak eszembe jutott egy ilyen poén, hogy van egy fantasy kalandfilm, ami egy tinédzserekről szól, és egy társas játékról, aminek Jumanji a neve, és egy képzeletbeli dzsungelvilágban jutnak a társas játék segítségével, és onnan kell kimenekülnek. És úgy menekülnek ki, ha végén kiabálják, hogy Jumanji, na most én ezt a Nemzeti Parkban elüvöltöttem ezt a Jumanji szót, és amikor mentem ki, mindenki a turisták úgy köszöntek, hogy hello Jumanji, hello Jumanji. Megjegyeztük. A baobabfának egyébként van még egy tulajdonsága, ez a bizonyos gyümölcse, aminek a magja is, de mondom, a termés egyébként ehető és iható a belőle készült ilyen, ez egy ilyen dzsúszló, ez egy ilyen gyümölcsé, a baobab termés. Ezt is. Egyébként egészen ilyen őszibarack, állagú, ízű és állagú, és az íze is hasonló az őszibarackhoz. Szintén egy ilyen festett kislány, ilyen jellemző, mondom, hogy ezek általában fiatalok festegetik magukat, idősebbek nem jellemző. Egy régi kedves barátom egyébként festőművészzel szemben, és ők ilyesminek, hogy küldek már neki ilyen különleges emberarcokat, mert akar majd belőle festményt csinálni. Ezt is elküldtem neki, mert a következő kislányt is, aki ezen szerepel. Tehát ezzel van egy közös selfie fotóm is. Nem ősültem meg, nem kell megijedni. Igen. Egyébként ez a póló, ez már annyira ilyen látszik, hogy viszeletes rajta, meg a kék póló. Szoktam vele csinálni, hogy ilyen nagyon szegény országban megyek, akkor ilyen, ezekben már beszállni járok, meg csak így van rajtam, ezeket kiviszem mindig magammal, és a szállásokon hagyom
Tehát valamelyik szegény takarító, vagy bárkinek a gyerekének, vagy valakinek jó lesz majd. De ebből úgy azért szoktam ilyen viszeletes, hogy most mondjam, kinyúlt pólókat ruhába hordani, hogy ne nézek gazdagnak ki. Nem is vagyok az persze, de így nem, hadd nézek ki csórolok a lényeg. Ja, egyébként ezekért a fotókért egyébként egy kis pénzt szoktak kérni, de ilyen, tehát elszámolva ilyen 100-200 forint, ami nekik egyébként nagy pénz, ahogy miénkhez képest. Már itt az utolsó állomáson, ez a Toalmasina nevű nagyobb város. Igen, mert ahogy mondtam, ez az északi sziget, ez a Rosszibi sziget, ahol búvárkodni akartam volna, ez sajnos a sok elment idő, meg a nagy távolság miatt ez kimaradt. Úgyhogy visszamentem Tananarivoba, fővárosba, és innen a sziget keleti részén levő Toalmasina nevű, aminek másik neve Tamatave, kikötővárosba mentem, hogy úgymond nézek azért, mert volt még vagy 2-3 napom, ez már az utolsó pár nap itt a Szigetországból. Egy meglepően kellemes hely, túl sok látnivaló nincs, de úgy időt eltölteni, a végén szétejtőzni, arra viszont jó, így néz ki a sugárútja. De ami a jellemző a városra, hogy az ország muszlim kisebbségének a többsége itt a környéken lakik, itt a következő képen egy mecset látható itt a nagy. És ugye tudja minden, hogy sokan tudják, hogy vasútnál dolgozom, tehát nagyon-nagyon kevés, apró, ilyen néhány 10 kilométeres vasútvonal maradt meg Madagaszkár egykori igen kiterjedt vasútvonalából. Hát itt ez már a vége felé járok, tehát az utolsó előtti videó, amikor egy tehervonatot kaptam Lencse végre, és ilyen poénos lett a vége igazából. Láttam ilyen táblát, hogy ki volt írva, hogy nem lehet fotózni, de olyan különösebben nem érdekelt. És egy videót tudom megresztetni annak. Nap alatt, megy alatt, minden van, de közben senkit nem érdekel. És itt a új ember észrevettek, hogy videózok. És most megáll parancsolt nekem, hogy fejezem be ezen tevékenységet. És hát akkor itt nagyjából már, mivel tengerparti kikötővárosról van szó, egy kicsit még itt turizáltam a végén, egy ilyen mindenféle ilyen, ami kell, kávé, kaja, sör. Ez a lényege, ez egyébként sok ilyen kupakot hoztam haza, mert egy jó barátom gyűjti a sörszkupakot, meg én is gyűjtöm. Soha nem szoktam venni hűtőmágnes, meg ilyeneket, ilyen ajándékot, nem. Viszont véletlenül vettem egy kínai üzletben ilyen apró kis kör, azt hittem, hogy elem, hogy gombelem, és nem az. Amiben ez is jár, ez egy gombelemes, és nem az, hogy apró darab mágnes, ami hozokat a sörszkupakot, azt szoktam kirakni a hűtőre, és nekem az a hűtőmágnes ügyben. Kreatív vagyok ilyen szempontból. Hát, igazából befejezésképpen, mert végére értünk az egésznek. Ez egy nagyon-nagyon kalandos, valószínűleg biztos, hogy az ország elmaradottságának köszönhetően sikerült kalandosan ez az út. Meg is fogadtam egyébként, hogy ezentúl, hogyha megyek, már a következő úti célom az, ami konszolidáltan, ami kiegyensúlyozottan rendezetebb ország lesz. Hát ezért lett Pakisztán a következő úti célom. Minden csoda 3 napig tart, úgyhogy a következő előadásom témája is, hogy Pakisztán fog lenni, valamikor a tavasszal igyekszem minél közelebb, csak ez a hó meg ez a hideg legyen már vége, mert azért majd jó idő lesz, akkor azt meg fogom tartani, úgyhogy szeretném megköszönni a figyelmet mindenkinek. Időben is vagyok, mert nagyjából így is köszöntem, úgyhogy köszönöm szépen.